Az idén 2 tanulót fogadunk a 4 hetes nyári gyakorlatukra, és hát sok mindenbe bele fognak majd itt kóstolni. És a paraszti gazdálkodásnak itt egy jó részében azért rálátásuk van, hiszen mi ebbe élünk, még önfenntartó tanyát csinálunk, amit a 2 kezemmel építettem, és ezt próbálom átadni ezt a tudást, amit idáig sikerült összegyűjtenem. Egy parasztember ugye mindig abból épített, amit talált, a ház körül nem ment el itongtégláért, meg betoncserépért mindenhova. Körülnézett a talpa alatt, ami volt egy kis agyagos föld, abból sárfalakat készített, hatalát, szalmát, szénát, nádat, bármit, követ, mindig abból építkezett, úgyhogy ha körülnézünk a tanyán, itt hát elég sokféle építési módot gyűjtöttem össze. Már belekezdtünk egy kemence építésébe, tehát már a kemencének az alsó patka részét megcsináltuk, ez egy nagy kenyésütő kemence lesz, aminek most folytatjuk majd a további részét, illetve csináltunk egy kis instant kemencét, amit szárazon rakjuk össze a téglákat, ezen gyakorolják, hogy többször szétszedjük, összerakjuk, amire oda kerülünk, hogy most tényleg a sárba fogjuk ranni, addigra már teljesen tudják csukott szemmel is, hogy melyik tégla hova való. Egy kerekólat is fogunk építeni, Szenti Tibornak van egy könyve, ebből építettük a tavait is, most egy másiket, ez most egy libaól lesz tulajdonképpen. Ezt kezdtük el az építkezését, úgyhogy az első sor téglánál tartanak, most már az ajtaját ők ácsolták össze, úgyhogy most ezzel haladgatunk már fölfelé. Nádazni fogunk, lesz egy csirkeórunk, egy ilyen kapirgászó helység, amit ők fognak nádazni végig, úgyhogy most a nádpucolással fogunk majd folytatni, ezt ki kell takarítanunk a nádat először, és utána fogjuk majd belécezni, és utána fölkötni a nádat. Paticsfal készítés, azt már csináltuk is velük, egy kis kerekólom, egy kis lyukolom, de ezt fog szintén folytatni tovább, illetve a nagy pajtának a belső tapasztása több helyen is már eléggé oda van szegény, úgyhogy ezt fogjuk majd kicserélni velük, úgyhogy ezek a terveink. Tehát az anyagnak olyan állagúnak kell lennie, amikor azt becsapjuk, akkor a szálak közé kellően ugye be tudjon menni, és ki tudja tölteni ezeket a réseket. Ugye ezzel most itt ezt a csomót nézem, oda kell állítani, és nézem a sugár irányát, és úgy állítom be a téglát, és akkor lesz majd szép körülrakni. Ahogy már az első sort is így megcsináltuk, ugyanez a módszer továbbra is, csak ugye kötésbe kell lenni a téglának, és tulajdonképpen ez a normál falazásos technika. Előbb-utóbb csak észbe térnek az emberek, és újra gazdálkodni fognak a falukba, és nem az ósembe fognak meg mindenféle multikhoz járni, vásárolgatni. Itt van alattunk az a termőföld, ezt ki kéne használni, itt van az agyag, itt van a nád, itt van a vessző, itt van minden. Ezeket föl kéne használni, és föl kéne, hogy legyünk, és nem segélyekért sorba állni. Hogyha kicsit átképeznénk az embereket, tudnánk saját magukon is segíteni, és elhinnék esetleg, hogy képesek erre. Én semmi más nem tudok, csak is önbizalmat adni nekik, és utána, ha hazamegy, akkor folytathatja tovább. Településnek az egyetlen hagyományos formáját őrző háza volt. Simítót szépen megvizezzük, és akkor, amikor lehet látni, hogy csúszkál könnyedén rajta a sár,
akkor meg lehet azt csinálni, hogy az előre benedvesített falra fölviszem, és akkor szépen ráragad. És akkor így lépésről lépésre annyit fölkenni mindig, ami nem esik le, nem potyog le, és haladni. Két fő építési periódust lehet megfigyelni. A ház középső és utca felüli osztata egy korábbi periódusban épült. Ez valamikor a 19. század közepe, második harmada. Ez egy lakóház volt eredetileg is, tehát... Igen. De csak ezt a két osztatát ismerjük, valószínűleg volt egy hátsó helyisége is, illetve egy kamra meg egy kis szoba, de ezek már újjáépültek valamikor a második periódusban, a 19. század vége felé, amikor a mostani szabadkémény is készült, a mostani tetőszerkezet, nyílászáró cserék, az összes nyílászáró ekkor újonnan került a házba, tehát korábbiak nem maradtak meg. Viszont hát látjuk a nyomait ennek az első periódusnak, hogy a szegmenséves ajtónyílás az még eredeti, a bejárat. Itt a nagyszobába vezető nyílás is eredetileg szegmenséves volt, és megfigyelhető volt ez a szerkezet a nagyszobának a tornác felé néző ablakán. Következő próbafelületet csinálunk, mert most egy keverési aránnyal csináltunk próbafelületet odabent, és akkor majd az nem tökéletes, tehát még sűríteni kell, és akkor az egyik majd beválik. Ezt amikor mi átvettük, akkor úgy, hát elég romos volt minden, és akkor, de ez a két pinceág megvolt. Ez a másik pinceág valószínűleg összedőlt, van ott egy másik pince. Ez a présház pedig úgy épült, hogy ez a pince, hogy jöttek megbeszéltük a köművessel, hogy mit szeretnénk, akkor kialakult a terv, és ide leraktak középre egy 1,5 méteres oszlopot, és két dróttal, mert két köműves volt, húzták spirálba fel a boltozatot, tehát nem volt semmilyen tartószerkezet, alátámasztó szerkezet. Hát a végén én csodálkoztam, hogy amikor a függőlegesen állt a 30 centis nagyméretű tégla, hogy az miért nem esik le, és miért nem esik le. Hát mert van egy... Leesik, de bemalterozzák, rányomják, és amikor kiszívja a víz, akkor oda ragad már. És ezt meg kell várni. Két hetet töltöttem Györkönyben. Az a falu a Pincehegyéről nevezetes, és ott présházak építésénél segítettem, illetve a falu ezermesterével dolgoztam a kis saját munkáin. Itt Hegyefőn pedig Molnár Máriánál lakom, ebben a ökoparasztházban, és hát a ház körüli felújításokkal, munkákkal foglalkoztam. Hát többek között egy konyhát rendeztünk újra, illetve hát
konyhává alakítottuk. A fontosabb használati tárgyakat, kerámiákat helyeztük előtérbe. Hát valamint a padláson dolgoztam, agyagot tapasztottam, hát valamint messzeltünk, ilyesmi. Ma már különlegesség az, hogy valami teljesen hagyományos. Nagyon fontosnak éreztem azt, hogy megőrizzük egyrészt az építészeti szempontból, ezért nem is nyúltam hozzá, csak nagyon-nagyon minimális kis változtatás történt, ami szinte észre sem vehető, és történt egy minimális komfortosítás, ugye a mai életnek, igényeinek megfelelően. Fontosnak éreztem, ugyanis a népi építészetnek épp az az ereje, hogy olyan módon építkeztek, hogy az ember és a természet harmóniája tökéletesen fellelhető. Ezek a hagyományos, tradicionális építési módok, ezek nagyon érdekelnek, és az egyetemen erre nincs idő, hogy ezt megtanuljuk, és hát gondoltam, hogy ez egy jó lehetőség, hogy tapasztalatot szerezzek. Az egész ház belül fagerendázatú, famennyezetes, és a hátsó helyiségnek a famennyezetét diópáccal pácoljuk, és ez azt jelenti, hogy magát a diópácot is mi állítottuk elő. Ma az ökológiai válság idején nagyon fontos felhívni az emberek figyelmét arra, hogy a régiek valamit tudtak, amit mostanra elfelejtettünk. Egy háznak a működését, hogy mitől jó egy ház, mitől jó abban élni, mitől harmonikus egy ház, és energetikai szempontból hogy kell kialakítani azt a házat, hogy nagyon minimális energiával tudjuk működtetni. Az épület első felében ez egy sövény falu, tömött falas épület, a hátsó részében pedig egy boronafalas szakaszt találhatunk, ami szintén mind a kettő tapasztással van ellátva. Tiszta szoba, füstös konyha, valamint istállórész tartozik hozzá. Hát ugye itt először le kellett vernünk a vakulatot, valamint a régi tapasztást, mivel hát az idő már megviselte ezt a homlokzatot, és gép által, valamint kézi erővel kevertünk sárgaföldből, pejvából és ugye vízből egy masszát, egy sáros masszát, amivel újra tapasztottuk azokat a lyukakat, hézagokat, amik úgy maradtak, és aztán ezt kezelnünk kellett folyamatosan vízzel, messzelővel, és aztán pedig egy marhatrágyás, iszapos lével kellett átmennünk rajta. Azt mondják, jó a bőrnek. Nem, egy nap után elmegy az illata, úgyhogy nem volt vele úgy probléma. Aztán pedig le kellett messzelni. Életem első. De tényleg ez a jó, tehát ezt a kézzel követve egy kicsit. Jól kőbe benyúl, igazán kesztyűbe szoktuk majd egy vékony kesztyűbe, mert durva kesztyűbe nem lehet, mert nem érzed, és nagyon jó erősre, nagyon jó szorosra megteker. Egy pár centit hátrébb ülsz, és a Gedi dobja, becélozza hova. És akkor mint a gombját letesszük oda, jól neki, hú, de nem jó anyag, de jól van.
jól odaszorítjuk fölülről is, oldalról is, húzósra a kötél alá tesszük, húzzuk lefele, várjál a kezem, hogy jöjjön ki, oké? Na most vissza, és ebből addig tartom, és veszek egy marékkal hozzá. Kicsit közel vagy, lábaddal, de itt most ne engedd el. Csak mondom, hogy majd később igen. Kifésül, hogy az biztos, hogy jó legyen, és jól tőbe elkezdem tekerni. Nagyon csúnya zsuppogy adott a Geri nekünk. Kicsit megigazgat. Következő szép legyen. Az szép lesz. A Nagyapám háza mesterinas programunk nem egy tábor, ahol egyszerre, egy időben, egy épületen dolgozik 10-20 fiatal, hanem ez valójában egy képzési forma, ahol különböző helyszíneken, az ország legkülönbözőbb helyszínein, különböző mesterek irányítása mellett különböző tájházaknak az építési technológiáit, régi paraszti építési módszereit tanulják, gyakorolják a valóságos helyszíneken ezek a fiatalok. Már jól látható az, hogy mik az eredeti anyagok a tetőszerkezetben, és mi az, amit ki kellett cserélnünk, mert nem volt olyan állapotban a bontás során, bontás után, hogy ezt érdemes lett volna beépíteni, vagy károsítása volt, vagy pedig a rossz fedés miatt több helyen a gerendák szerkezete sajnos tönkrement is. Ezeket az ács műhely segítségével sikerült kiegészíteni, és az ács kollégák fel is állították a tetőt.